Az anyám basszám teherbe, mikor ilyen helyekre hoznak be, bazd meg. Találd meg a címet, este. Kurva anyjába már abba, ennek a neteknek is nem működik semmi, vagy mi. Azt mondja, csáv, hogy itt menjünk ki. Egy irány, egyik oldalon bejöttünk, ez a jobbik. Ó, miért nem a faszom bele? Na már itt is sem. Szakma szépsége. Leszeregett ponyva. Gyönyörű hegy. Antenna hegye. Ó, egyirányú utca. Mint egy a penyőág. Ó, kérlek Hollandiát. Hollandiában már csak az a víz, bazd meg. Na, akkor kitalálják, hogy merre. Na, azt itt azt.